számolni a benyújtott törvényjavaslat. Ez mélységesen igazságtalan, ráadásul sokaknál az automatikus megújítás miatt egy pusztán technikai dátumról van szó. Semmiféle tranzakció nem történt az ügyfél részéről, ekkor írták jóvá. Mélységesen igazságtalan és erkölcstelen ez a megkülönböztetés. Mit is értünk ellenőrzés alatt? Húsvét részfőjén láthatjuk ezt. Élesztőrű közúti ellenőrzéskor, hogy kiszűrjék az utasvezetőket, a lopott autókat, lejárt forgalomengedélyeket. Igen. Megkülönböztetjük egymástól a bevallás, illetve önbevallás és az ellenőrzés. Ellenőrzi, hogy azok az adatok, amiket mi bemondtunk, helyesek voltak-e. Ez nem történt meg a Questor és a többi brókercég esetében. Egy olyan fontos adat esetén, amit minden nap bekértek. Nem egy lényegtelen mellékes adatról van szó. Ezt az adatot minden nap bekérték. De csak bekérték, önbevallás volt, ellenőrzés nem volt. Az, hogy a Magyar Nemzeti Bank nem végzett valódi ellenőrzést, azt a jegybankalelnök Pindis László bejelentéséből is tudhatjuk. Arról beszélt ugyanis 10-én a parlamentben, itt két család a közigazgatási jogkörben okozott kár. Ez alapján kérünk kártérítést, nem könyörületből.